És ti? Mióta is? Egy éve ismeritek egymást? Az egyetemen találkoztatok? Igen, kb. 7 éve lehetett. Én Jacket is ismerem. Tom fogott egy serpenyőt, sajtot rakott bele, és feltekerte. Ez igaz. Igaz. Egyszer már És azt mesélted. mondta, nézd, sajtos tekercs. Micsoda? Akartam egy tolókocsit, ezért bementünk egy kórházba sürgősségére, és elloptunk egy tolókocsit, és csak úgy kihoztuk, és hazatolt benne. Tényleg? Ez jellemző. Tudta, hogy akarok egyet. Volt egy ilyen hajója, tudjátok, az a kicsi vitorlás csónak. Egy vitorlával. Egy vitorlával? Igen. És kiment vele a tengerre. 6-7 órákat volt kint. Erre emlékszem. Tényleg Meg így volt. aggódtuk, mert nem láttuk a partról. A frászt Mi hozta is ránk, volt a amikor panda neve? kihajózott. Nagy hal? A nagy hal, igen, így hívták. Emlékszem rá. Én is volt. Na és a tolókocsim volt egy. Az remek. Vagyis nem a kórházé volt? Képzelem a tulajdonosa, hogy kiakadhatott. De később azért visszavitték, nem? Ja, Azt hittem, majd jól befutnak, és Ezek meg sztárok csak úgy lesznek. besétáltak egy szobába. ja. Egy vadidegen bulin. Ott hagytak magamra. Senkit nem ismertem. Gondolhatod, mennyire kínos volt. És senki nem ment oda hozzád. De édes. Tényleg. Figyeljetek, tényleg igaz az a házi bulis eset? Édes Megtette? négyes. Igen, megtette. És csak elsétáltunk az utcán. Ennyi volt. Minden buliban benne volt. Azt hiszem toasztot mondok, oké? Hajó, figyelünk, hajók. Köszönöm. Szerettem volna Gyere ide. egy emlékezetes estét. Egy év telt el. És itt vagyunk. És azt gondoltam, hogy ezt meg kell tennünk Tomért. Nehéz elbúcsúztatni valakit, akikre felnézel, igaz? És Tom csodás volt, baromi jó fej, jobb barátunk volt, mint mi ő neki, én legalábbis ezt érzem. Ha belegondolok, csak szobatársak voltunk az egyetemen. Emlékszem egyszerre, Sarah meglátogatott, és Tom áthurcolkodott a társalgóba, hogy ott aludjon. Mire én, hogy de ott büdös van. Azt mondta, nem gond, ott alszom, majd szexelhessetek. Mire én, de nem szexelünk. Mire ő, de lehet, hogy fogta. Na, ja, és igen, ennyire nagy lelkű volt, tudjátok? Jó ember volt, és ma eszembe jutott. Láttam a Hotel Ruandát a tévében, és ő meg én együtt láttuk a moziban is. Azután, hogy megnéztük, önkéntesnek jelentkezett az egyik belvárosi menhelyen. Mert ő ilyen volt. Amit más csak fontolgatott, ő megtette. És most akkor ígyunk. Tomra. Csirió. Na jó barát. Tommal szerettük a filmeket gyerekkorunkban. Igen, és volt is Tommal egy fontos, közös filmélményünk. Nem olyan, mint a Hotel Ruanda, csak a sutyók visszavágnak volt. Igen. Fantasztikus volt, egészen más lett tőle. Mert nem olyan volt, mint amilyenek ti később megismertétek. Gyerekkorában tudom, szemét volt. Akkor jöttem rá, amikor értementem a sulihoz. És hát lelkileg és testileg bántalmazott másokat, és amikor megnézte a sutyók visszavágnak, ott valami átkattant benne. Szerintem rájött, hogy a szemetek és a mocskok veszítenek, és a nyomik és a jó fiúk nyernek. És az agya elkezdett kattogni. Azt mondta, Banyek, ha előre akarok jutni, jónak kell lennem, önzetlennek. Megnézem a Hotel Ruandát, és önkéntes leszek. Ezt bírják a csajok. Kefélhetek, jobb melóm lesz, sikeres leszek. Az Nem erről volt szó. Csak egyesek. Nem. Csak nem, egyesek. nem, szerintem nem ez történt, nem.
Tudom, hogy néhány évig a haverod volt, de én a testvére vagyok, érted? Szerintem olyasmit rósz fel neki, amit akkor csinált, amikor 14 éves volt, vagy Igen, mennyi. Mikor ez pontosan. történt, igen? Ha tomra iszunk, tomra ígyunk. Ne valami kabutumával búcsúztassuk. nem, úgy beszélsz róla, mintha egy barom lenne, pedig Én nem az mondtam, volt, hogy barom csodás ember volt. Te vagy. baromnak nevezed a tesóm. Én nem mondtam rá, hogy barom. Jack, Csak azt mondom, ne tegyük mi is azt, amit mások a temetéseken vagy a megemlékezéseken, ahol mindenkiről azt mondják, hogy jó ember volt, nagy lelkű, mert ez kamu, és meggyalázzuk az emlékét. Akkor ígyunk. Szeretnék még beszélni el. A testvérem volt. Ha iszunk, akkor arra ígyunk, aki tényleg volt. Ti félig ismeritek, én viszont teljesen, oké? Gyönyörű pasi volt. Tudta, hogyan vesse be magát, hogy sikeres legyen, és szerintem ez tök jó. Sose tartanám baromnak emiatt, menj a francba, ha te így véled. Ígyunk a teljes emberre. Tomra, köszönöm. Tomra. Igen. Tomra. Szóval azt akartam, hogy más is beszéljen, de hát kér valaki valamit? Vagy, Szerintem szép beszéd volt. Nekem tetszett. Ne. szerinted így jó volt? Mikor megírtad, mit gondoltál, hogy mennyire felel meg ennek a helyzetnek? Jó, egyet tudok. Egyes bulik felejtősek. Érted, ugye? Meg kell mondjam, ezen a bulin Tök jó volt a kaja, és csodásak a szónokok. jó szónokok, ettől jó a buli. Le kell állnod. Ugye tudod? Ó, ez egy olyan izé lesz, igaz? Igen, egy közbelépés. Igen, ez nem könnyű, Iris. Hiányzol. A barátom vagy. Szomorú vagy, tudom. Én is az vagyok. Igen. Tudod, mire gondolok mindig? Arra gondolok, hogy milyen nagyon nehéz lehetett neked elhagyni Tomot. Az a szegény hülye szeretett. Igen. Ja, de igazad volt, és nagyon bátor voltál, és tök igazad volt. Nem működött a dolog. Nem működött a dolog, de semmi baj. Elmondhatok valamit? Lemondtam a Trinity Spellót. De miért? Nem akarok így oda menni, hogy lássák, milyen vagyok, mert így nem vennének fel. És ez azt is jelenti, hogy buliba se akarok menni, hogy lássák, milyen vagyok. És csajokkal se akarok járni, hogy lássák, milyen vagyok Te most. tök ki vagy. Hát, Most már egy éve figyellek. És bármit is csinálsz, amiről azt hiszed, hogy segít, a barátodként kötelességem elmondani, hogy nem segít. hogy tudtam, hogy ez Oké. lesz. Mondd meg, mit csinálja. Oké. Nekem már tök mindegy, csak mondd Jól meg. van. Jobban tudod, mint Oké. én. Tényleg, jobban tudod. Gőzöm sincs, mit csinálok. Tudom. Van egy tervem. Van egy terved? Szeretném, ha meghallgatnál. Ó, azok Csak egy mindig terv. jók. Lehet, hogy nem tetszik, de hallgassd meg. Oké, nekem nincs tervem. Ez egy jó hír. Figyelj, van az a piros biciklit, tudod? Igen, Ja. bocs. Mit fogsz csinálni? Leporolod a bringádat, kitolod a sufniból, és felszállsz a kompra. Elmész az apám házába. Az apám háza a szigeten gyönyörű téren, idilli hely, és nyugodt, békés, és... A gyönyörű azt jelenti, hogy esős és hideg. Bocs, nem figyeltem, csak nyafogást és picsogást hallottam. Oké, bocs, nem picsogok, nem nyomfogok. Semmi Vége, mást. Vége. Vége. Ki kell szellőztetned a fejedet, oké? Oké. Jó. Szóval elfordulsz jobbra a Dánhíj Ródon. A ház az utca végén van, az az egyetlen ház ott. Oké.
De egyfolytában az jár a fejembe, hogy mi a frászt csinálok majd itt. Csak ücsörög, és nézd a tengert, és gondolkodj el az életeden. Ez komoly, csak ücsörögjek? Csak ücsörög. Nincs se tévé, se internet, magadban leszel. Ennyi. De ez szájgotok van? Ja, van pár villa, van villa a házban, ja. Csak mert le kell döfnöm magam valamivel. Te ugye meglátogatsz majd, légy. Nem, Jack. Nem mehetek, nem lehet. Nagyon sok a dolgom. Én nem megyek, mert ez rólad szól, érted? Ne kelts bennem lelkiismeret furdalást. Jó, eszméletlen jó lesz, semmit se csinálni. Ha egy héten belül nem jövök vissza, hozz borotvát is dezodort, jó? A francban. A tényleg. Bocsánatot kérek! Hello! Hello, én... Oké, eltévesztettem a házat, biztos... Hey, Hannah! Te Hannah vagy! Jaj, nekem nagyon sajnálom, én Jack vagyok, Iris barátja, Jack! Jack vagy? Igen, bocsánat, hogy megijesztettelek. Jézus, anyám! Bocsi. Megőrültél? Miért ólálkodsz éjjel a ház körül? A kulcsot kerestem, és bocsánatot kérek, semmit sem láttam, nem kell félni. Basszus! Sajnálom, ne haragudj. Én... Nem akarom 100-szor elmondani, csak tisztázni szeretném. A kulcsot kerestem odakinn. Azt hittem, hogy talán oldalt van, és... Érted? És ezért. Máskor csak csenges. Jó, de nem tudtam, hogy van itt valaki. Miért csengettem volna? Ejtsük a témát, jó? Csak hagyjuk. Oké, bocs. Jó, figyelj, nyilván azért jöttél ide, hogy egyedül legyél, és én bezavartam, szóval nem tudom, elmegyek egy olcsó motelbe, elmegyek. Semmi gond, itt maradhatsz. Ja, nem gond.
maradj. Nem akarok zavarni, tényleg. Tényleg nem. Figyelj, Iris vendége vagy, meghívott. Maradj nyugodtan. Biztos? Igen, biztos. Elég nagy a ház, nem fogjuk zavarni egymást. Éhes vagy? Mert van banán. Az banán? Ja, szárított banán. Jó, kösz. Jó van. Ha neked nem gond, akkor... Oké, nem gond, itt már el. Csak nem szeretnélek zavarni. De melyik szobában aludjak? Mondom, ott van, ahol majdnem bunyóztunk, és az első ajtó jobbra. Oké, túl a fura bukós isakos pasin. Igen, ahol a délis tyúk az evezőt lóbálta. Ijesztő volt. Ugye eltűnt? Jó hét. Szerinted visszajön még? Lehet. Oké. Bejöhetek? A párkányon találsz poharat, hogyha csatlakozni akarsz. Tényleg? Ja. Kösz. Ebben hasonlítotok a hugoddal. Miben? A piálásban? Nem, hanem hogy tisztában is vagytok vele. Ah. Mert az fontos. Nagy különbség. Szóval, egy szigeten vagy. Éjjel 3 óra, és magadban iszol. Igen. Na mesélj. Tényleg? Nem szoktam fecsegni. Bocsánatot kérek, ha túl durván kutakodom az életedben, meg minden. Nem probléma, tényleg elég durva vagy. Oké, de- vettem, elnézést kérek. Beszéljünk a papucsodról. Jó, dumcsizzunk a papucsomról. Szuper papucsod van. Nemrég szálltam ki egy 7 éves kapcsolatból. Ó, Ezért tekilázom. ezért tekilázol. Veled mi van? Semmi komoly, csak pocsék éven volt, és gondoltam, hogy lazítok. Egy kicsit. Mindenkitől távol. Értem. Jó helyen jársz. Nagyon jó helyen. Mint látod. Mindenkitől távol. De bevallom, nem rossz, hogy van egy ivó cimborám. Igen. Kicsit más vagy, mint gondoltam. Miben? Olyan... Nem tudom, nem olyan... Nem olyan, mint amilyennek Iris leírt. Tudod? Iris milyennek írt le? Hát, ha esetleg nem tudnád, rajong érted. Felnéz rád, úgy gondolja, nagy arc vagy. Nagyon szeret. Igen. Bizony. És még?
Hát, Jöjjön a rossz erre is, most mit hallja? mondjak? Szeret téged, jó arcnak tart, ennyi. Én is szeretem, jó arcnak tartom. Akkor jó, akkor így áll. Így te nem mondd meg nekem, mikor igyak. Jól van, akkor iszom. Iszom, ezt nézd. Te meg ezt. Ez szép. Neked van testvéred? Így már más. Volt egy öcsém. Tényleg. Sajnálom. Ne sajnáld. De hallottam róla. Ne. Ez sajnálom. Hagyd. Bocsánat. De mit sajnálsz? Nem tudom. Nincs mit sajnálni. Régen volt egy öcsém, de többé már nincs. Ennyi az egész. Tudod, ez van és kész. Szíves. Tudod, elég borzalmas. Persze, hogy az, de meg vagyok, és nagyon köszönöm. De nincs rá szükség. Az öcsétre. A hugodra és a nővérére. Aki te vagy. Az én vagyok, igen. Igen, Akkor erre így jó. ígyunk. Nem megy. Ha olyan jó arcokra iszunk, mint a hugod, meg a halott öcsém, muszáj bepiálnunk. Oké. Rajta, fenékig. Így kell ezt. Szent habak. Ebben is hasonlítotok Irisszal. Őt is mindig rá tudtam dumálni bármilyen piára. Hihetetlen, hogy megittad. Még egyet? Oké, tudod, a hugod a legjobb barátom. Aha. Ettől olyan, mintha a sógorod lennék, vagy valami ilyesmi, érted, ugye? Érzelmileg, tudod, akkor most... Ne, folytasd. Közben én láttam, pedig párhuzamot érdekes volt. mondtam. Itt ki, felékig. Az asztal alá. Az asztal alá. Nagyon durván. Komolyan? Mindkét csajjal. Jó, én következem. Ja. Nem arról van szó, hogy nem szerettem. Tök szerelmes voltam a csajba. De inkább abba voltam szerelmes, ami az ő szemében én voltam. Értem. Tényleg érted? Igen. Abba voltam szerelmes. Abba. Aha. Aztán kezdtem úgy érezni, hogy odaadtam neki minden kincsem, minden, ami jó. Érted, miről beszélek? Igen, és De semmit megbántad. se adott vissza, szóval ahogy teltek az évek, meg minden, azt éreztem, hogy nem akarok melodramatikus lenni, de úgy éreztem, hogy mintha egy kis madárka lettem volna, egy kalitkában, amit végül ő kinyitott, de én bennem maradtam. Hú, 3 hónapig ültem ott, miközben összejött azzal a csajjal, vagy kivel, aki sokkal fiatalabb nálam, és akkor is csak ott ültem, és arra vártam, hogy újra vonzódjon hozzám, vagy úgy nézze rám, mintha én lennék a... hé, muszáj, hogy leállítsalak. Értem, mit mondasz, oké? És elmondom, mi van. Meghoztam a döntést. Pem, hatalmas idióta. Oké? Hát nem Figyú, egészen, de... Figyú, oké, az, hogy azt éreztette veled valahogy, hogy nem vagy elég fiatal, vagy elég jó vagy, elég csinos, vagy általában elég, az óriási szemétség. És... Ugye, hogy az? Szemétség. Mert amit én látok innen, az... Most egy kicsit alpári leszek, nem probléma? nem, Oké, nem. mondanom kell valamit. Neved rossz néven, csak illusztráció, oké? A popsidról van szó. Szóval, Mi? amikor a kulcsot De kerestem... nagy farok vagy! Igen. Te leselkedtél utána, basszus! Egy farok vagy! Töltsél még. Egy igazi Az farok vagyok. vagy. Folytasd, Jó. gyerünk majd be mindent. Jó. Na, gyerünk. A kulcsot kerestem. Átmentem oda. Ártatlan dolog volt, tök ártatlan. A kulcsot kerestem, a kulcsot kerestem, és ott az igen. ablaknál. Jött a papod. Perverz. Te hatottál így rám. Én Mert a popsig hatottam így rád. egyszerűen isteni. Tudod? Hagyd abba. Tuti nagyon lágy. Honnan veszed, hogy az? Láttam Ja, rajta. annyira furcsa vagy, és Tudom, részeg, tudom. az is vagy. Egy darabig Jó van, nézegettem, folytasd, alaposan mondd. megnéztem. És hadd mondjak még valamit, ami még nagyobb illetlenség. De neked elmondhatom, mert leszbikus vagy. Ha nekem más szerszámom lenne, vagy neked lenne más ízlésed, akkor
ez az este másképp alakul. Na, csak mondom. Tényleg? Bizony, Csak hogy mondom. mondod? Igen, tök nyitott lennék rá. Egy egészen más világban. Oké. És ezzel is csak azt akarom bizonyítani neked, hogy tudod, hogy ne érezd magad kevésnek azért, mert őt nem érdekelted. Mert rengetegen Nem vannak... mondtam, hogy nem érdekeltem. Csak elmúlt a dolog, de mindegy, folytasd. Tetszik, amit mondasz. Ígyunk a csodás, ruganyos, lágy, szexi, francos papota. És a többi dologra, amire gondolhatnék, de nem gondolok rájuk. Ja. Mindegy, a lényeg, hogy te sose leszel boldog, ha ilyen madárkaját eszel. Tudod, miért érzed madárnak Imádom magad? ezeket, Madárnak imádom. érzed magad? Ez meg mi? Trágya. Nem ehetsz ilyen vackot. Oké, de szeretem. Én mondom, Dr. Jack, rendbe hozlak, jó? Jó. Megetetlek finom, porhanyós husival. Megveszem és kisütöm Nem egy eszem kis meg. vajon. Nem eszem húst, készíts inkább mást. Jó, mást készítek. Sütök neked egy szelet isteni sztéket. Közepesen átsütve vajjal és kék sajttal és szarvasgombaolajos sült krumplival. Elé teszem majd egy tányéron. Úgy egészen más lesz. Valami új lesz. De kiengedtek a kalitkából. Repülni akarsz? Sztéket kell lenned. Csak ennyi. Csináljuk. Jól van. Elmegyünk a boltba, csináljuk. és főzök neked Hé! finomat. Oké. Most szabadon foglak. Mit csinálsz? Elég rég nem ültem olyan biciklin, de Várj. Ez most komoly? ja. Nincs csajom, neked sincs. Tényleg nincs. De lehet, hogy hülye ötlet. Nem hülye De ötlet. lehet, hogy hülye Nem ötlet. rossz ötlet. Nem szabad megtennünk. Te hetero vagy. A cicit Túl bámulom. sok lenne. Túl sok lenne neked. Nem tudnád feldolgozni. Mi van? Komolyan beszélsz? Nem tudom, de nekem oké, ha neked is. Gyere. Várj. Ja, Istenem. Francba, nem hoztam magammal, nem. Nincs nálam gumi. Nem hoztam, azt hittem egyedül leszek. Gumi! A fenébe. Van nálad? Azt hiszem, van valahol. Sikerült Várj, maradj ott, ne mozdulj, maradj, mutatok valamit. Ez már régi vágyam Jó. volt. Oké, mehet? Igen. Jó van. Nem nyűgözött le, mindegy, nem így. Ó, Jó van. Majd csináljam én. ó, de tényleg, nagyon be vagy indulva. Ezt hogy kell? Kattintsd. Oké, így jó. Vedd én. Jaj, bocs, csinálom. Oké. Csak ezt átvegyem le. Oké. Oké. Jó van. Isteni vagy. Sajnálom, csak Ó, Isten, mikor tudtam? meg volt. Oké. Igen, meg bocsánat. Kicsit túl gyorsan elmentem. Nem baj.
Akkor segítek. Befejezni akarod? Jaj, ne, köszi. Biztos? Igen, Oké. húzod a hajam. Bocs. Oké. Most se bújjunk. Igen, Jó. bújj ide. Jó. De ne ilyen közel. Inni kéne egy kis vizet, mielőtt elalszunk. Jó, hét. Jó. És kösz. Itt van, kelj már fel! Francba, hol van? Hol lett? Gyerünk. Gyerünk, kelj már fel! Megérkezett Iris, itt van Iris. Hol egy pézsé? Kell egy zsebi. Oké. Figyelj, ez nagyon fontos, figyelj! Iris nem tudhatja meg. Én éppen futni voltam, te meg aludtál, jó? És ennyi, oké? Csak... Mi van? Jack! Hát ez meg mi? Szia, Bogyó! Jó ég! Sajszi! A fenébe! Szent Isten! Te mit keresel itt? Jaj, annyira örülök neked. Nem is tudtam, hogy te is itt vagy. Ja, hosszú Te történet. most keltél fel? Tök jó. Jól vagy? Jó a hajad. Ó, Szent Isten! Jaj, Jézus Mária, te meg Mi van? hogy nézel ki? Csak kocogni voltam. Megérkezett! Henem mutatott egy ösvényt. Jane Fonda! Jaj, ugyanagy már. Nagyon De te mit keresel itt? Hogy kerülsz ide? Miért találkoztál a jöttél? nővéremmel? Be akartam mutatni. Igen, tegnap este Jaj, ez találkoztunk. annyira jó. Szerettem volna, ha megismeritek egymást. Mennyit beszéltem erről, nem? Gáz volt, hogy nem ismertétek egymást, de ez most tök jó. Igen, ez őrület. És te miért? Mit keresel itt? Végeztem a melóval, áttettek egy forgatást, Tamásig kész volt. Azt mondtam, békés kacok, megyek és mást bosszantok. Ez Ja. annyira király! Fantasztikus, hogy ő is itt van, tényleg! Igen, mondtad, hogy menjek el egyedül valahova. Ja, tudom, úgy volt, hogy egyedül leszel erre. Tessék! Dupla buli! Két csaj is van. Sokat futhattál. Igen, nagyon jó volt. Az jó. Pisilnem kell, szó szerint bepisilek. Hoztam kaját meg mindent. Mua! Tök jó, hogy itt vagy. És hol aludtatok? Ez azért túlzás. Szinte csorog a fejedről. Szóval... Ahó, Ha, ez az én szobám. utálom az enyémet. Tényleg nagyon utálod. Ne cserélj ágyneműt, nem kell. Szakítottam Pemmel. Mi? Jaj, nekem miért és mikor? Néhány nappal ezelőtt, és tegnap jöttem fel ide, stoppal jöttem. Miért stoppoltál? Kérlek, ne stoppolj, ez veszélyes. Szarügy. Fogalmam se volt róla.
Te jól vagy? Nem kell lecserélni az ágyat. De lecserélem. De ne cseréld Lecserélem, le, le jól akarom van. cserélni. Beszélni akarok veled. Nem tudtam, hogy bajok vannak veletek. Hannah! Miért nem hívtál fel? Tudtam, hogy baj van, mikor már nem volt köztünk testi kapcsolat, de az csak is az én hibám volt. Rettentő dühös voltam rá állandóan. Ez természetes, hisz Nem, megfojtott. jó, tényleg megfojtott. Igen, de az is az én megfojtott. hibám volt. Azért, mert megengedtem neki azt, hogy... Mit is mondtam tegnap este? Tegnap mondtam rá egy jó metaforát. Tegnap erről beszéltetek? Igen, berúgtam és kiöntöttem a szívemet. Berúgtál? Hé, csajok, most szükségem lenne néhány fűszerre. Ja, jó. Hoznál nekem a kertből? Most rögtön kell, vagy elég? Most ha kellene, szóval igen, a mi is pácléhez. volt, hogy... Most kellene, hogy Ja? tudod, hogy bepácoljam Oké, a hozok, húst csak, ide. Csak tudni Akkor hozom? szeretném, hogy nem tudtam, hogy ennyire Már nem komoly a emlékszem, mit helyzet. akartam. Az ilyesmivel senki se dicsekszik. Tudom. Ja, Oké, én mit csináljak? jó, nincs időnk. Figyelj, mivel az a tekilás üveg teljesen üres, azt kéne megjátszanunk, hogy te itt piáltál, amikor megjöttem és dumáltunk úgy 4 órát, aztán te lefeküdtél, én megittem a maradék tekilát, mert így barátkoztunk kicsit, de nem annyit, ami már gyanús, érted? Érted, ugye? Ez Mi neked is oké? bajod van? Most komolyan, miről beszélsz? Oké, szerinted nem lenne jobb, ha Iris nem tudna róla? De miért? Azért, mert a hugod, és a legjobb És? barátom, és ez fura. Fura? Mi? Az, hogy lefeküdtünk, tényleg az? Nem vagyok rá túl büszke, de nem kell ezzel rugózni. Miért nem vagy rá büszke? Nem már. Jó van, mindegy. Azt akarod, hogy hazudjak? Adjak be egy mesét neki, hogy ne tudja meg, hogy dugtunk. De a te szádból rémesen hangzik a dolog, Oké. tudod? Belezugtál a húgomba? Tudtam, hogy ezt hiszed majd, ezért nem akartam szólni. Nem zúgtam bele Belezugtál a a hugodba, nem húgomba. zúgtam bele a hugodba. Mondom, Oké. hogy mi van, figyelj. Szerintem mindenkinek jobb lenne, ha nem tudna róla. Nem azért Több mondom. szempontból is aggasztó, amit mondasz. Szerinted nem bukna ki, ha tudná, hogy dugtunk? Szerintem nem érdekelni. Ha. Tudom, nem esik jól, de... Hello! Hello! Hoztam zsáját is, nem tudom, hogy jó-e. A zsája szuper lesz, szuper. Oké, Köszönöm. és mi volt az a pont, amikor... Mi volt, ami rádöbbentett, Figyelj, nem hogy... akarok Jó, de én semmit se tudok róla. Az egész annyira idegesítő. Váltsunk témát, ez már Hallgassunk unalmas. valami szeretném, zenét. hogy- Mit szóltok Oké, hozzá? beteszek valamit. Hallgassunk zenét. Jó. Ez jó lesz. Neked elmondtam, mi volt Pemmel? Tessék? Neked elmondta Hát, Pemmel? nagy vonalakban. Ez jó lesz? Ez jó lesz. Ne beszéljetek ki, amikor kimegyek a Csak konyhából. azt mondtam, hogy ki vagyok akadva, mert ez a pasi mindent tud a szakításodról. Én meg semmit. Na figyeljetek, új szabály. Senkit se beszélünk ki a háta mögött, oké? Oké. Jó. Jó, nem teszünk ilyet. Oké. Jó. Jó. Felfogtam, hogy nem akarsz erről többet beszélni. Jó, Rendben. lépjünk tovább. Oké. Nekem megfelel. Eszméletlen ez a ház. Emlékszem, mondtad, hogy egyszer renoválták, de akkor is Tudod, gyönyörű. hogy mennyire szép Te volt nem előtte. tudhatod. Eszméletlen, annyira Olyan szép volt, szép igen. és tiszta volt. De jött Marilyn, kiírtott mindent, ami ránk emlékeztetett. És most a ház valóban Nem érezni gyönyörű. rajta a szagunkat. Igen. De Marilynnek csak pár éve van hátra. 2,5, Ja, 3. 2,5, max. 3. Igen, azt hiszem, igen. Micsoda? Bocs, nem értem. Mi? Hogy pár éve van? A 10 éves ciklus. Tudod, 10 évig volt az ő anyjával, viszonya lett az anyámmal. A titkárnője volt. Te elbejtette anyádat. Igen, Elvette őt. Londonba mentek, Londonba mentek. megunta az anyámat, aztán továbbált, majd össze-vissza csajozott 7 évig. Az volt apám Warren Beatty korszaka. Totál őrült Az volt. volt benne a fura, hogy a nőivel tök rosszul bánt. Velünk viszont rendes volt, mert akkor... Nem igaz. De 6 nyarat 3-asban töltöttünk itt. Téged nem zavart, hogy csajozott, de én nem szerettem. Egyik csaj jött a másik után. Undorító volt. Őrület. Apátok ezek szerint egy csomó nővel járt rövid ideig, de érzelmileg egyikhez sem kötődött. Igen, Igazán borzalmas egyik olyan volt, volt. mint a másik, és mindet ott hagyta. Igen. Rettentő furi. Ki csinál ilyet? Már tudom, honnan jött. Már, most mi bajod van? Bocsika, csőfarmer George, csőfarmer Harry, csőfarmer Vinny.
vinni legalább 2 hétig tartott. Ő egészen Utálok sokáig randizni, húzta. te is tudod, utálok randizni. Utálom. Szerintem ez Unalmas. gyakorlatilag... Egyszerűen nem Tudod- szeretem. De figyelj, tudod, hogyan szokott Iris mostanában randizni? Jaj, ne légy szíves. Elmondom, hogyan működik a dolog. Mármint dióhéjban. Az összes pasi csőnadrágos. Ja, bizony szűkebb a farmerjük, mint ez. Ahhoz jön a szegecses öv, tornacipő, zokni nélkül, a nyelve kilóg, cipőfűző nincs, és a szembelógó haj. A Ami séró. neked is van Jó, mostanában. nekem azért van, mert megnőtt a homlokom. De ezek a srácok fiatalok hátrafésülhetik a hajukat. Általában pénteken indul az ügy, egy kávézóban ismeri meg őket, szombat este jön egy Fleet Foxes, vagy egy Band of Bírom a Roses Fleet koncert, vagy egyéb Foxes-t. Light in the Attic buli, aztán másnap reggel egy lepukkant helyen reggeliznek, mert hogy annyira bírja a lepukkant helyeket, mire a pasik totál beindulnak rá, és a következő héten felhívják, mikor kávézni mennek, és ezzel vége. De most miért véded őket? Utálod nem. mindet, akivel Nem csak- jártam. Rühelled az összes pasit. Csak az a Csak bajom, megunom őket, ennyi. hogy amúgy jó az ízlésed. De a pasik terén borzalmas. Neked meg az öltözködés terén. Így igaz, sose tagadtam. Ez a farmers hort maga a horror, hidd el ne nekem. gyere nekem a farmer sort. Na jó, ülj már le. Ne. Az, hogy a belső varrás magasabban van, mint a külső, riasztó, komolyan. Nem Isten a akarok rajtad részletekben látni soha. rejlik, bocs. Emlékszel a pasira, aki azt mondta, nyesd meg a bozótot? Emlékszel? A pasira, aki azt mondta, hogy borotváld le a bozótot. Oké, és- hagyjuk, ennyi. Nem. Sírva jött haza, mert összejött egy pasival. Emlékszel rá? Elég De volt. kizudorodott a bugyija. Elég volt. És azzal jött haza, hogy le kellett volna borotválnia. Így Na jó. volt. És én voltam a rossz Frászt nő, mert művelsz. nem mondtam neki. Szígyed magad. Igen, mert ez az egész... Na mindegy, ez az egyetlen pasi, akire emlékszem. Szemét Igen. vagy. Ez szemét volt tőle. Miért? Tudod? Ezek a Szemét pasik voltál. Na jó, hagyjuk ezt az egészet, oké? Elég. Ja, oké, hagyjuk. Eszem még egy halom krumplipürét. Hogy ízlik a krumplipüré? Hát, eszméletlen. Igen? Szóval finom? És szerinted mennyire vegán? Nem már. Raktam bele egy adag vajat. Csak ennyi. Nehogy kiöblítsd a szád. Csak úgy faltad a krumplit. Tudod, miért olyan finom? Mert tejtermék Miért van benne. csináltad? Mert ehhez volt kedvem. Vagy egy tonnányi félelmet ettem meg. Csak viccnek szántuk, hogy Igen, lássuk, viccnek ízlik-e, szántuk. tudod. De ez nagyon nem vicces. Oké, jól van. Igazad van, nem vicces. Allergiás vagy a vajra? Nem, lelkileg vagyok allergiás rá. Sajnálom, csak egy kicsi van benne. Csak egy kanálnyi. Én szeretem a vajat a krumplipürében, ezért tettük bele. Oké, Jaj, Isteni Hannah, volt, nem és- már. kegyetlen és... Sajnálom. Reggel találkozunk. Bocsánat. Szeretlek, de nem bírlak. Jól van. Köszönöm, Jack. Jó itt, Hannah. Szia. Már alszom. Tudom. Én nem tudok aludni. Mert annyira örülök, hogy itt vagy. Aludjál. Mi? Aludjál. Nem tudok. Akarsz beszélgetni? Aludjál már. Nem tudok. Itt alhatsz, de Oké. Jó.
bírod csekket? Ja, jó fej. Mondom, jó fej. Mit gondolsz róla? Nem tudom, 2 napja ismerem.